Vaskalapos. Tudjátok-e, gyerekek, ki mondta ezt? Noha nem tudjátok, megsúgod. Egyedem-begyedem ország királya mondta, amikor egy harmatos hajnalon felébredt az aranyos lábú ágyában. Mérges volt a király, hogy vége az éjszakai nyugodalomnak, és megint elkezdődik egy nap, amikor azt sem tudja, hová meneküljön egyetlen lánya elől. Ugye csodálkoztak, hogy miért fél a király a tulajdonlányától. Talán arra is gondoltok, hogy csúnya volt a kis király kisasszony. Ó, nem! Szebb volt, mint a tavasz. Üdébb, mint a rózsa. Karcsúbb, mint a nátszál. Csak hogy kora reggeltől késő estig egyfolytában kérdezősködött. Úgy fúrta az oldalát a kíváncsiság. Az egész palotában senkinek sem hagyott békét. Alig ébredt fel a király. Hozzá a kertben a király kisasszony fáradhatatlan csacsukásra. Udvarmester, miért van megint reggel? Mit csinál a tulipán a harmadcseppel? És a tükör? Ide-oda miért ugrálnak? Százlábú, hol vesz papucsot magának? Jaj, a fejem, szegény koronás fejem, hát ezt nem lehet kibírni, kezdődik. És inkább éhes maradt, de nem mert odaülni a reggeliző asztal mellé, mert előre tudta, hogy a kíváncsi királykisasszony tüstént kérdezősködni fog. Királyapám, mitől keserű a kávé? Mondd meg nekem, miből van a csokoládé? Nem, ezt nem lehet kibírni, valamit tenni kell, mert megszöknek az udvarhölgyek, felmond az udvari szakágy, és a királykisasszony öltöztetői sírógörcsöt kapnak, amikor már 77-szer kérdezik meg tőlük, hogy De mitől vett a szoknya láncot? Hogy készítik az égköves aranyláncot? Az ingválat melyik takács mikor szőtte? Kemény kövön? Miért kopog a cipőcske? udvarmester, hívd elő a legokosabb tanácsadóimat, és hirdettesd ki, hogy fele királyságom annak adom, aki megszabadítja az én egyetlen lányomat a gyötrő kíváncsiságtól. Igenis, felség, indulok is. Közhírét érthetik, aki megszabadítja a király kisasszony túlzó kíváncsiságától, azért lesz a király feledirodalma. Másnap még alig birka. Már akkor a tolongás támadt a palota kapujánál, hogy majdnem feldöntötték az ajtónálókat. Sorban próbáltak szerencsét a szépséges királykisasszonynál, ifjak és vének, tudósok és doktorok, varázslók és vitézek. Voltak, akik szépen kérték, és ajándékokat hoztak neki, hogy ne kérdezősködjék többet. A doktorok megnézték a torkát, megnézték a nyelvét, megkopogtatták a hátát, mint egy betegnek, és csodálatos orvosságokat írtak, hogy elmúljék tőle a kíváncsisága. De bizony adhattak a kis királykisasszonynak. Keserű, savanyú, édesek, mind hiába. Még jobban pörgött a kérdező nyelvecskéje, még jobban csillogott a szeme. Ide figyeljetek, és csacsogó puska! Előrántom a fényes vádamat, és lefaragok a nyelvemből, ha tovább keseríted az életünket ezekkel a mi haszna kérdésekkel. Lettél ilyen mérges? Illik ez egy hadvezérhez? Mondd meg inkább, a csatákat hogyan vívják? Mitől szól nagyot az ágyú? A sok huszár miért ilyen görbe rábúl? Szolgák, hozzátok a pajzsomat! Inkább itt hagyom ezt az egészet, mint hogy ezt a kérdéseket hallgassam. Megyek a csatatérre! Estére bár rendeztek. A királykisasszonynak. De még a leggyönyörűbb muzsika szó mellett, a legrécesebb táncos a karján is. Szünet nélkül kérdezősködött. Mire jó a cica farka? Miért van a fűszfán barka?
A pillangó miért tarka? S ha nem tarka, miért nem az? Miért kerek a mosdótán? A napocska éjjel hol jár? Mi feketébb a hollónál? S miért piros a pipacs? Miből nőnek a kalászok? Hogy keresztik a kalácsot? Hogyan jönnek a hullámok nyári szélben a vizen? A szivárvány mivel festik? Rózsabimbó miért feslik? Miért tart egy nap csak estig? És miért dobog a szíve? A vendégek elsápadtak, és kereket oldottak. Már csak a legelszántabb maradt a palotában. A király kisasszony édesdeden rájuk rámosolygott, és tovább foggott. Mivel kormozzák a füstöt? Hogy készítik az ezüstöt? Miről ciripelnek a tücskök? Ki fújja a szeleket? Ki gyújt csillagot estére? És a magot, mondd meg végre, hogy teszik a cseresznyébe? Van erre felelet? Hát ezt nem lehet bírni, menekülünk. Ezek a kérdések élhatatlanok. A király egy bölcsebb tanácsadója feltette a szemüvegét, és Felséges királyom, nincs más hátra. Be kell zárni a király kisasszonyt a legmagasabb toronyba. Ott kell hagyni 3 hétig, majd a magányában leszokik a kérdezgetésről. bárhogy szerette is a leányát az öreg király, már ebbe is beleegyezett volna. Ha abban a pillanatban el nem kiáltja magát a palota sarkánál egy férfias. Megváltani a király kisasszony? Tudom, hogy Ugyanúgy beítszi Perezet, ugyanúgy. Így, minden buta. igen, buta. Azért kérdez annyit, mert semmit se tud. Írassa be felségedet iskolába, majd megokosodik. A sok udvari tudósnak leesett az állam. Lógóra bámultak egymásra a csodadoktorok. Hogy ez nekem eddig nem jutott eszembe? A király örömében tüstént kézen fogta a leányát, és gyalog szaladt vele az iskolába. Piros palástól csak úgy lobogott utána. Ott mindjárt beültetett a király kisasszonyt a padba, és eléje tették az ABC-s könyvet. Na édes lányom, itt aztán megfelelnek minden kérdésedre. És végre én is nyugalmat lelek. Úgy is lett. A kíváncsi király kisasszony szép sorjában megtanult mindent az iskolába, és most már nem csak szép volt, hanem okos is. Megelt benne az öreg királynak, büszkesége lett az egész egyedem-begyedem országnak. Hanem a kis Pékinas, aki a jó tanácsot adta, hiába keresték soha többé sehol meg. Mert amikor megtudta, hogy a király hálával egy fél országot akar a nyakába varni, úgy megijedt, hogy meg sem állt a 77. falu határáig. Most is ott lakik, süti a kiflit perecet. Mi is ettünk belőle, és nagyon ízlett nekünk, úgyhogy nektek is hoztunk belőle.